Haló, sziasztok, szép estét minden magyarnak határon innen is túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is a FOMC-os meetinget itt élőbe, a Júniusit. Azt mondja, hogy az előző részek tartalmából, azt mondja, hogy mindig ilyeneket szokott mondogatni Jerome Powell, hogy a kollégáimmal erősen elköteleztük magunkat arra, hogy visszavigyük az inflációt 2%-ra, meg az árstabilitás a gazdaságnak az alapköve. Ennek ugye már valóságban, hogyha nem ilyen eufemista kifejezéseket használunk, akkor ez valóságban az azt, hogy az árstabilitás az azt jelenti, hogy 2%-os inflációt minden évben megtartjuk, vagyis 2%-os pénzrantás kötelező, hogy legyen minden évben, mert hát anélkül nem dolgoznának, életük végéig nem lennének szolgák az emberek. És a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas. Azért szeretik ezt 2%-on tartani, mert azért 5-10-20-30%-os inflációk azok már feltűnnek a népnek is. Aztán, igen. Folytatva, van itt még benne valami általános. Ez szokott a legnagyobb szövege lenni, ezt ma is ezt el fogja mondani majd, vagy 3-szor, vagy 5-ször, vagy ki tudja hányszor, hogy elköteleztük, hogy 2%-os infláció, meg mindenki dolgozzon, mindenki legyen szolga. Hát itt ezek már ilyen speciális részek voltak. Jó, ami adott kamatlábemeléses fontos meetingre vonatkozott. Na jó, végig ez a lényeg, ez a alapszövege, amivel tisztába kell lenni. Rengetegszer el fogja majd ma mondani. Illetve még azt fogja rengetegszer mondani, hogy nem tudjuk, hogy mit fogunk majd csinálni, majd még figyeljük az adatokat a következő hetekbe is, és majd utána majd döntünk valamit, ezt még rengetegszer fogja mondani. Oké. Na jó, lassan akkor már kezdhetne George is. 25. Ja, hogy még csak 21 van, ó jó. 5 perc, vagy 3 perc múlva kezd George, aztán ezért vagy 8 perc múlva jön Powell, 8-9 perc múlva. Nézzük addig a kommenteket. Dump lesz, ha benne van MZ, igen, a dump, azt én is mondtam, arról csináltam a Kripto Piaci Áttekintés, úgy ki van plafonosodva a Nasdaq, hogy 15 000-et is elértem már, meg a napi RSI is 75-ön van, a heti RSI is 75-ön van, jó, most lehet, hogy kicsit visszajött, mert most volt itt jött egy szakadás egy 4 órája, vagy egy 20 perce, de benne van, hogy ez lentebb fog menni, hogy előre beárazta már a piac, azért nőttünk ilyen magasat, mikor még meg se jött a jó hír, már előre feltolták mindennek az árát, most, hogy megjön a jó hír, most már csak lefelé fogunk menni, majd meglátjuk, persze ez mind csak rövid távú történet, ezek a mozgások itt. Telegram, Bitcoin, Hírek, Sasa Group, ó, van már ilyen is, azt az eget. Lassan jön a mese, na igen, 2 perc, hát 7 perc, ja, plusz 5, mert ez a 2 perc az itt csak azt mutatja George-nak, hogy George 2 perc múlva kezd, de az 8:25 és majd csak 8:30-kor jön Powell. Na hát, ha ennyi volt a piros gyertya a Bitcoinnál, akkor az elég sovány csapkodás volt. Az biztos, az jó is, hát semmi. 25.800-an vagyunk még mindig. Jó is lenne, jaj, hogy csak ennyi lett volna. Na majd meglátjuk, lesz azért itt még csapkodás össze-vissza a magyarázkodás közepette is. Nem emeltek, így is van, azt jaj, már írtam az elején, vagy nem tudom, ezért 10 perccel megnéztem én is, hogy 4 órán, mert be is írtam ide George-hoz is, hogy én is készen állok, egyébként nem emelt a Fed, és akkor kérdezte is valaki, hogy tényleg nem, aztán írtam, hogy igen, 0% jelenleg a kamatláb emelés. Köszönök George-nak is. Pok. Azt mondja, hogy Milán 24.825.000 szintet szerintem megnézzük. Azt nagyon várja már mindenki 1000 éve. Azért viszont, na jó, már meglátjuk, hogy senki nem tudja előre, akár még az is lehet. Nagy slide maradt 5,25, így, 5 kötőjel 5,25, mert olyan hülyén csinálják, hogy nehogy már egy számot, hogy egyértelműen tudja mondani, az ember kötőjellel van mindig egy 4%-os sáv megadva. Becker Zoli, a Nasdaq buborék, a Bitcoin nem hinném, hogy 25 alá esik. Men így legyen, jaj, nagyon jó lenne, hogyha így mennénk. Még egy dolog, a Kripto Piaci Áttekintésnek a legvégén mondtam, hogy az elmúlt napokban kezdte, vagy beugrott, de hát ez csak egy hajszálesély van rá, ez csak egy összeesküvés elmélet, hogy akkor járnánk a legjobban, ha most a Nasdaq úgyis tudják, hogy plafonon van a Nasdaq, úgyis vagy 2 hétig korrigálni fog, ha most azt mondanák, hogy nagyon Nasdaq úgyse viszi fel a pénzüket, fogják, akkor most inkább áthozzák Bitcoinba, és akkor megtalálják a Bitcoint, amíg korrigál a Nasdaq, az tök jó lenne, de hát erre nem sok esély van, csak egy ilyen kósza gondolat. Sasa, Milán max 24.800 lehet a worst case szenárió, úgy legyen. Csibu, szokásos kiírtás, ez talán nyáron lesz egy kis fellendülés. Ja, hogy azt talán, az utána talán nyáron, aha, az is benne van a pakliban. Csaba, azt emlékszem, miket mondtam pár hónapja arról, hogyha sokat rángatják a piacot, akkor mi lesz a vége?
Plusz 18. Nem tudom, arra már nem emlékszek. Úgyhogy írd le akár újra. Mert nem rémlik. Szóval az akkor lenne, ha most emeltek volna. Aha, hogyha nagyobb csökkenés. Horváth Gábor, Market Makerek szeptember körülre 35 köré tippelik. Hát addigra már nem ártana tényleg 30 fölött lennünk legkésőbb őszre. Na Zsolt, én a 22.500-at várom, de ez nem most fog még megtörténni. Hát én meg remélem, hogy már soha nem fog megtörténni, hogy 22.500-ra lemegyünk. Már 25 alá nem menjünk, körülötte még foroghatunk egy kicsit, de tovább már tényleg ne. Louis, mondjuk nem tudom mit mondjunk etéren, viszont az USA-ra már, mint amit csinálnak, az most mindennek a teteje, vagy az alja. Hát, az tiszta manipuláció az egész, ami ott megy. Sortész Gyuri Zsolti, az nem lesz szerintem se 22 fél, az már durva szakadás lenne. Azt várhatod, hogy a Gábor is ezt mondja, egy irányba gondolkozunk legtöbben, hogy azért akkora szakadás már csak nem lesz. Túl Saba, ha sokat rángatják fel a piacot, akkor a végén így is, úgy is spriccelünk ki az égig. Ja, 18 plusz, jó király. Így már, oké, így már rémlik. Jó, az legyen, így legyen, ámen. Sasa, azt ne várd. Hát igen, majd meglátjuk, mert a NASDAQ meg plafonos, fene tudja. Na mindjárt meglátjuk, ugye George még csak nem kezd, 25 már 26, lassan csak elindítja a sztorit. Viszont mit csinál? Ja jó, mert így jó, onnan is jön a hang, oké, nem kell nekem külön azon gondolkozni, hogy legyenek a hangok, de így szokott talán lenni, hogy mikrofonból megy a hang a gépről, nem kell meg, akkor meg már torzítana meg minden. Majd itt adok rá valamennyi hangot, vagy 30-ra, vagy ilyesmi, hogy én halljam. Aztán mehet a fordítgatás. Szia Kristó! Sasa, addig kivirágzik a tök is egy párszor. Jó. Na. Mi van már? 3 perc múlva jön az emberünk. George még nem kezdte el az élőt. Rudy G. Na, mit írt Rudy G? Szétröhögte magát rajta George. Hol Rudy G? Rudy G? How much you bench, George? A bench az mi, hogy mennyit nyomsz, vagy mennyi a súlyod? Vagy nem is úgy, hogy... Hát jó. És akkor írja rá, George, elvesztettem már összes erőmet. Jó. Áron, köszönjük a támogatást a közösség nevébe is. Masterset Louis, meme coin, arra most nem emlékszik az, amelyik lehetett. Kristóf, Linát érdemes figyelgetni szintén. Hát igen, nekem furcsa, nekem annyira nem tetszik az a Lina, de az is megy egynek. Kadéna még mindig termel, igen András, termel a Kadéna, mert pont, nem tudom, a múlt héten valahogy elkavarodtam addig, hogy kiutaltam a pénztárcára a X-Walletre, amit most már nem is tudom, hogy hívnak, a termelt Kadénákat, ugye termel az még mindig. Suller Ádám, kösz a közösség nevében is támogatást. Na jó, indul George, akkor nézzük is. Ja, hogy most írták ki a CNBC-re, hogy még 2 kamatlábemelés lehet. Idén. Mese indul így. Ez kemény, már még csökkenésre is tippelnek, nem, hogy nullán lesz minden, de még csökken is, de... Ja, vagy várjuk, ez július jövő hónap. Jövő hónapra 70% arra tippel, hogy lesz még 4% kamatlábemelés, meg szeptemberre is, hogy de többet már nem, tehát ez a 5,5% a plafon, max még egy 4%-ra tippelgettek, hogy lehet, hogy az év második felében még 4%-ot emelni fognak. Az a tipp per pill. De hát ha így rajzolják lefele az csökkenő infláció meséjei ilyen gőzerővel megy, akkor nem tudom, hogy mire kéne még kamatlábat emelni. Az csak az infláció ellen emelnek. George, nyissad a videót, mert mindjárt kezdenek. Na, jó, itt vagyunk. A CNBC-n azt írják, hogy még 0,25% lehet, igen. De hogy mire pedig csak 1,25%-ra tippelnek, hát túl van tolva ez a rémizgetésből CNBC részről. Véletlenül pont most 5 perce hozta ki, vagy 10 perce itt a FOMC-os meeting előtt a CNBC ezt a hírt, nem tudták tegnap vagy 2 héttel ezelőtt elmondani. Nagyon ijeszgetni akarnak, akkor az viszont bikás, hogyha ennyire ijeszgetni akarnak, de hát aznak meg túl magasan van. Na mindegy, majd meglátjuk.
Aha, Gábor is arra tippel, hogy nem lesz már kamatlábán, és igen, csak azért tolják, hogy ne durranjanak a piacok így, és ne lődjön ki az égbe most gyorsan minden. A Gyuri írja, hogy az a baj, hogy úgy kinyírják a bankokat, így is úgy is bukó, már csak időkérdése. Hát határeset, mert a nagy bankokatnak tolják a pénzt, a kicsiket akarják kinyírni, vagy akarták itt márciusban. Meglátjuk, lesz-e még ennek folytatása. Na, mindjárt nyílik az ajtó. Na jó, ma 1 percet azért nem szokott késni, Powell. Olyan, mint én a reggeli beérkezéssel. Soha életben nem bírok beérni. Legalább 5 percet mindig kések minden reggel. Melóból. Na itt az emberünk, nézzük mi lesz. Délután mindenkinek. A szokásos, vagy meg vagyunk bízva azzal a kollégáimmal, hogy az árstabilitást megtartsuk, meg a munkaerőpiacot. Nagyon elköteleztük magunkat a kollégáimmal, hogy 2%-ra levigyük ezt. Már mondtam ugye már az előző részek tartalmában, ezt mindig elsütik. Árstabilitás, a mi felelősségünk, bla bla bla. Folyamatos 2%-os pénzrontás, azt hívják ők árstabilitásnak. Enélkül nem lehet elérni egy erős munkaerőpiaci helyzetet, ami mindenki számára kedvező. Hát a ti számotokra kedvező, a gazdagok számára, hogy folyamatosan 2%-os pénzrontás van, és emiatt kell az embereknek dolgozni életük végéig, de jó? Még most fogjuk majd látni, hogy a kamatláb emelésének mi a hatása. Nem változtattuk a kamatlábat, 0% a mai emelés, nincs emelés, maradt 5/5,25-ön. Páran úgy látják, hogy az éven még kellene majd kamatlábat emelni, hogy az inflációt le tudjuk rajzolni 2%-ra, hát már most lerajzolták 3-ra, nem 4-re, mindegy. Megy a mese. Az USA gazdasága nagyon lelassult a múlt évben, nagyon jelentősen. Nagyon gyengén erősödik, óvatosan erősödik csak vissza a gazdaság. Ingatlanpiac is kezd gyengülni, vagy még mindig gyenge marad az ingatlanpiac, na ez jó, legalább már nem mondja, hogy az erős. Hát, lassú, szenvedős növekedés lesz, csak arra számítunk. A GDP, jó, hát mit rajzolgatnak ilyen, majd... Mi lesz? 1% 2023-ban, 1% 2024, majd 2025-re, amiről még azt se tudják, mi lesz 2 év múlva, majd arra majd esetleg felrajzolják 2%-ra. De hát már most is 2%-os GDP-ket rajzolgatnak, nem tudom miről beszél, ez mindegy. Igen, munkanélküliség ráta 3,7%-on van, és azt mondja, hogy ez alacsony. Egyre több ember dolgozik az utóbbi hónapokban, erősödik a munkaerőpiac. A betöltetlen állásoknak a száma csökkent, a fizetés emeléseknek a mértéke is csökkent, úgyhogy ennek ő nagyon örül. Na, a kereslet kínálat nem mondja a számot. Munkanélküliségi ráta. Micsoda, ezek még fel akarják tolni 2024, 23, 24, 3 év, 4 még el akarják rontani a munkaerőpiacot még sokkal jobban. Az vagy a George-os, hogy 5%, hát ez szörnyű 5%-ra felvinni, annyi embert kirúgattatni, azért, hogy a játékokat tudják játszani.
4%-ra rajzoltuk csak az inflációt, a hivatalos inflációs adatot most már. De még mindig, még mindig nagyon magas az infláció, nagyon, hát hova már egy éve rajzolják kicsire. PC inflációs adat, amit ő szeret nézegetni, hát itt is mutatja, hogy rajzolják majd lefelé a következő évekbe. Core PC, azt is lerajzolják majd a következő évekbe kisebbre. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in... Ja, magas az infláció, hosszú távon is magas marad majd még. Arra számítanak. A szokásos szöveg, mindenki legyen a szolgán, 2%-kal azért elrontjuk minden évben a papírpénzt. As it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing and transportation. A szegényeknek csinálunk a legnagyobb gondot ezzel az inflációs játékunkkal. Nagyon el vagyunk kötelezve, hogy a 2%-os mesterséges műinflációs célt elérjük. Jó, tavaly 5%-ra emeltük a kamatlábat. Ingatlan piacon már látszik is, meg a befektetési szektoron, hogy a tőzsdét is összetörtük, meg az ingatlan piac is gyengül. Nem nagyon adnak hiteleket most már a bankok. Amiatt is nagyobb lesz az infláció, hogy nem adnak ilyen pénzt. Pű. Na jó. Uncertain lags with which monetary policy affects the economy and potential headwinds from credit tightening, the committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5 to 5.25%. És megint ugyanezt elmondja, hogy megtartottuk a kamatlábat, nem növeltük. As I noted earlier, nearly all committee participants expect that it will be appropriate. Szinte mindenki arra tippel közülünk, hogy majd még kéne majd kamatlábat emelni az éven. We judged it prudent to hold the target range steady to allow the committee to assess additional information and its implications for monetary policy. Blah blah blah. In determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation. Most már kezdik majd figyelembe venni, hogy elkésve a hatásai a előző kamatláb emeléseiknek majd most fogják kifejteni a hatásukat. Ez mi a... Ja, hogy a kamatláb, hogy majd 23-ba tartják ilyen 5%-on, majd jövőre leviszik 4%-ra, 25-re 3%-ra, aztán majd 26-ra meg 2,5%-ra. Ja, és idén az év végére 5,6%-os kamatlábat prognosztizálnak, vagy 5,75, arra még egy tipp se volt egész éven senkitől. De ezek a tippeléseink, ezeknek semmi értelme nincs, hogyha nem így megy a gazdaság majd. Majd, ahogy jönnek be még plusz adatok, majd akkor az alapján majd újra gondoljuk a dolgokat. Harmadszor, kéne egyszer számolni, hogy hány tucatszor mondja el, hogy elkötelezettek vagyunk, hogy 2%-os mesterséges inflációt elérjük. Ja, jó, igen, 2%-os mesterséges infláció kell, hogy mindenkit élete végéig dolgoztathassunk. Jó, minden, amit mit csinálunk, azzal a népet szolgáljuk. Fú, ekkora hazugságot.
Na, jöhetnek a kérdések. Thank you, Colby Smith with the Financial Times. I'm curious what gives you and the committee the confidence that waiting will not be counterproductive at a time when the monthly pace of core inflation is still so elevated. Interest rate sensitive sectors like housing, while they felt the drag of the past Fed actions, have started to recover in some regions. Az egyes szektorok már gyengülgetnek itt a kamatlábemeléseitek miatt. És mit gondol... mi volt az, hogy mit gondolsz erről, vagy az elején? Szerintem visszamennék a kamatlábemelési ciklusnak az elejére. Tavalyra. 3 problémát mondtunk, amik miatt emeltük a kamatlábat. Milyen gyorsan emeljük a kamatlábat, milyen szintre akarunk elérni. A harmadik az lemaradt. Legfontosabb, hogy milyen gyorsan emeljük a kamatlábat, és nagyon gyorsan emeltük. Na. Ahogy érjük el a céljunkat, úgy manipulálgatjuk a kamatlábat. Jó, ennyi. The main issue that we're focused on now is determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time. Hát ez semmi. A legfontosabb, hogy visszavigyék az inflációt 2%-ra. De hogy? Le kell rajzoltatni a KSH-val, azt ennyi. That the committee decision made today was only about this meeting. We didn't make any decision about going forward, including what would happen at the next meeting, including... Jaj, ezt kihitte volna, mondja, hogy jaj, ez amit most mondanak, ez csak mára vonatkozik, most arra vonatkozik, nem a jövő hónapra, meg az azután valóra. So there was no kind of initial debate about the possibility of July, any sense of the initial support at this stage for that move? Tehát beszélgetnek, hogy júliusban mit akartak a kamatlábbal? Nem, csak a mairól. Az előbb mondta, hogy az év második felébe meg akarnak még emelgetni még akárhányszor, meg ilyenek. De most mégse akarnak, akkor most csak a mairól beszéltek. Hát össze-vissza, azt hazudja, amikor épp mit kell. Mi az oka ennek az egésznek? Csökken az infláció. A munkaerőpiac erősebb lesz, úgy tűnik. Nem fog az begyengülni. Mi a célotok? Elég zavarosnak tűnik ez az egész mostanság, nem fog már gyengülni a munkaerőpiac. The last SEP in March, you will see that growth moved up. These are not huge moves, but growth estimates moved up a bit. Unemployment estimates moved down a bit. Inflation estimates moved up a bit. And you know, all three of those kind of... Ja, ennek most semmi értelme, mondja, hogy x hónappal ezelőtt még mit mutattak a számok, milyen szempontból. So, although the level, frankly, is pretty, the level of 5.6 is pretty consistent if you think about it, where the federal funds rate was trading before the bank incidents of early March, so we've kind of gone back to that. So your question... we're treating talán, hogy... Hát igen, a kamatlábakat szépen emelgettük meg minden a bankcsőd hullám előtt. Utána már annyira azért nem. Majd sok időbe fog telni, mire lerajzoljuk az inflációt. Nem hagyjuk olyan gyorsan, nem fogjuk lerajzolni. You start with goods. With goods, we need to see continued healing in supply conditions, supply side conditions. They've definitely improved. Alapanyag szinten a ellátási láncba. Mit mondott? Nem tudom, mert olyan hülyeség volt, azt akartam elmondani, de már is felejtettem közben. Látványszöveg. Ingatlan infláció.
újra adnak ki ingatlanokat, meg leasingelnek, vagy akármi. as that goes through the pipeline. In fact, I think any forecast that people are making right now about inflation coming down this year will contain a big dose of this year and next year will contain a good amount of disinflation from that source, and that's again probably going to come slower than we would have. Diszinflációja, vagy igen, az inflációt még ez is csökkenteti, hogyha az ingatlan piac még gyengül, akkor az majd csökkenti az inflációt. Inflation, that's non-housing services, and you know we see only the earliest signs of disinflation there. Még csak a nagyon korai jeleit látjuk a diszinflációnak, hát vagy a deflációnak, milyen diszinflációznak itt. Would be wage costs. It's the service sector, so it's heavily labor intensive, and I think many analysts would say that. Mondjuk nem, mert a diszinfláció, hát mindegy, most ilyen sallangokról beszél. Diszinfláció az lehet az is, hogy nem nő annyira az infláció, de még pluszban van, a defláció meg az, hogy már mínuszban van az infláció. Suggesting there's been some losing in labor market conditions. We need to see that continue. I would almost say that the Látni akarjuk a munkaerőpiac, hogy tovább gyengül, place to get inflation mielőtt lentebb rajzoljuk a dolgokat. are coming into place, and that would be growth meaningfully below trend. It would be a labor market that's losing Növekedés legyen trend alatt, a munkaerőpiac legyen összetörve, healthier and healthier and that kind of thing. But the things are in place. ezek kellenek nekik. But the process of that actually working on inflation is going to take some time. De ez időbe telik, hát nem fogják úgy gyorsan lerajzolni még az inflációs számot. Energy coming down and supply chain issues getting better. Really, those two things. Nick Timrose of the Wall Street Journal. Chair Powell, what's the value in pausing and signaling future hikes versus just hiking now? I mean, not to Mi értelme van most nem emelni, de azt mondani, hogy majd még fogunk emelni, akkor most miért álltatok le, hogyha még kell emelni? higher year-end 23 rate today. A majority of you think you're going to have to go up by 50 basis points this year. So why not just rip off the band? Ha azt gondolja tőletek a legtöbb ember, hogy még fél százalékot emelni akartok, akkor mi az Istenén most emeltek? Is a separate question from that of level. Jaj, a sebességet a szinttől el kell különíteni. Ha fel akarunk majd oda menni, de majd nem olyan gyorsan, meg majd össze-vissza. It's really accumulation of our individual estimates of how far to go. I mentioned how we got to those numbers. In terms of speed, it's what I said at the beginning, which is speed was very important. Hát, ja, igen, a sebesség nagyon fontos, blablabla. Hát azt akarja szerintem eltusolni, hogy azért ijeszgetnek, hogy nehogy már tényleg meginduljon most a piac olyan nagyon rögtön már, hogy majd még lesz, azt majd elérünk júliusba, akkor meg hát megint olyanok az adatok, hogy megint nem emelünk. Simán ez benne van a pakliba. And so Why do a poll the saying committee thought overall 5.6%? that it was appropriate to moderate the pace, if only slightly. And there are benefits to that. So that gives us more information to make decisions. We made Jó, majd igen, nézzük az adatokat, több adatra van szükségünk, ha jó döntéseket tudjunk hozni, blablabla, bla, bla, de azért ijeszgetünk már itt az év második felére előre, de azt se tudjuk, hogy mit fogunk csinálni. you know, we don't know the full extent of the consequences of the banking turmoil that we've seen. No, megmerte említeni, hogy a bankcsőd hullámnak se tudjuk, hogy mi lesz még a vége. Na, azért nem akarnak ők kamatlábat emelni, már kinyírnának még több bankot. A piramis játék buborék csődben menne a picsába, azt meg nem akarják. If you think of the two things as separate variables, then I think that the skip, I should call it skip, the decision makes sense. I know you said July is live with only one June employment, with only the June employment and the CPI report for June due to be released before the July meeting. You get the ECI after, you get the senior loan officer survey after, you get some bank earnings at the end of next month. What incremental information will the committee be using to inform their judgment on whether this is in fact a skip or a longer? Jön egy csomó adat, lesz majd a következő fontos meetingen, melyikek alapján fogjátok eldönteni, hogy kell-e még tovább emelni a júliusba, vagy se. Chose to maintain rates at this meeting it'll really be a 3-month period of data that we can look at. I think that's a full quarter, and I think you can draw more conclusions. Csak az előző negyed év 3 hónap alatt tudtuk megnézni ahhoz, hogy a mai döntést meg tudjuk hozni. Risk picture, we'll look at what's happening in the financial sector, we'll look at all the data, the evolving outlook, and we'll make a decision. Majd eldöntjük, ha odaérünk. You came out firing. Here's Gina. Thanks for taking our questions. Gina Smiley with New York Times. You obviously, in your forecast, marked up the sort of path for growth, marked down the path for unemployment, marked up the path for inflation. Azt mondtátok előrejelzésekben, hogy a You know, since March, GDP növekedni fog, economy's a lot more resilient and inflation's going to be a lot more stubborn. And given that, you know, why do you feel confident that this is as high as you're going to have
have to revise the federal funds rate, or do you think it's possible we could have even a higher than 5.6% terminal by the end of this? Hát végül is azt kérdezi, hogy még az 5,6, amit tippeltek, hogy évvégére 5,6-ra felviszik, vagy hát az kb. 5,5 kötője 5,75 lesz, gondolom arra mondja az 5,6-ot, hogy e fölé akarnak-e menni, arra van-e valami? Analysts over the last couple of years with its extraordinary resilience, really, and it's just remarkable, and that's really, if you think about it, that's what's driving it's job creation, it's wages moving up, it's supporting spending. Egyre több ember dolgozik, akkor a fizetések is nőnek, akkor költenek az emberek, akkor az nem jó, mert az infláció. In terms of, we always write down at these meetings what we think the appropriate terminal rate will be at the end of this year. That's how we do it. It's based on our own individual assessments of what the most likely path of the economy is. It can actually in reality wind up being lower or higher. Hát ez a válasz rá, hogy évvégére betippeltetik az 5,6-os kamatlábat, akkor lesz-e magasabb vagy nem? Hát nekünk minden évben be kell tippelni valamit, mindig betippelünk valamit évvégére, az vagy magasabb lesz, vagy alacsonyabb, én aztán nem tudom. I can't tell you that I ever have a lot of confidence that we can see where the federal funds rate will be that far. Soha nem is mondhatnám, hogy valaha is magabiztos lettem volna abba, hogy tudnám, hogy majd hol lesz a kamatláb, meg mikor. Mr. Chairman, thanks for my question. You had said back at the end of May that you thought risks were getting closer to being into balance. Is that still the case, or has your mind changed about the balance of risks out there? And also, could you give us an idea of... Rizikók már kezdenek egyensúlyba kerülni? Májusban még azt mondtad. Obviously, the current rate, according to the committee, is not sufficiently restrictive. Is it 5-6? Is it 6 words or sufficiently restrictive? Thank you. Hát igen, és ha szerintetek akkor még nem elég ez az 5%, akkor mennyi az elég? A 5,6? 6%? Mennyi? Ezt az előbb válaszolta. Vagy nem válaszolta meg az előbb, most se fogja akkor? Szerintem már egész közel vagyunk, ahol járni akarunk a kamatlábemelésekkel. I still think, and my colleagues agree, that the risks to inflation are to the upside still. So we don't think we're... Még mindig azt hiszük, hogy még mehet fel az infláció, úgyhogy még mindig rizikó van. At the full range of inflation data, particularly the core data, you just aren't seeing a lot of progress over the last year. Headline, of course, inflation has come down materially. Főleg a maginflációról beszélő, mert a sima infláció az csökken, azt már rajzolják le egy éve, de a maginfláció, amiben nincs benne az energia meg az élelmiszer ára, az még egész magaska mindig. Értjük a csúszás, hogy később látjuk a hatását annak, amit itt manipulálunk. De majd akkor állnánk le, hogy igen, tavaly már emeltünk egy csomó kamatlábat nyárra, meg mindenre, hogyha majd ezeknek látjuk a hatását, hogy gyengül az egész világgazdaság, majd akkor állunk le a kamatlábemeléssel. I wanted to ask further on the lag effects. When you're considering when you would hike again throughout the course of the year, are there things that you would expect to kick in as those lag effects come into effect that would inform your decisions? Have you learned things? Tehát igen, ezzel a csúszásokkal most miért akartok majd később emelni? Még most vártok valamire, hogy amit tavaly emeltetek kamatlábat, annak majd a hatását most látjátok meg a következő hónapokban, és amiatt majd lehet, hogy még egyszer emelni kell? It's sort of standard thinking that monetary policy affects economic activity with long and variable lags. Of course, these days, financial conditions begin to tighten well in advance of actual rate hikes. So if you look back when we were lifting off, we started talking about lifting off. By the time we had lifted off the 2-year, which is a pretty good estimate of where policy is going, had gone from 20 basis points to 200 basis points. So in that sense, tightening happens much sooner than it used to in a world where news was in newspapers and not on the wire. So that's Na, valami konkrétumot mondjál már. what you see is interest sensitive spending is affected very, very quickly. So housing and durable goods and things like that.
but broader demand and spending and asset values and things like that, they just take longer, and you can pretty much find research to support whatever answer you would like on that. So there's not Na ez a legjobb, ő sem mondja észre az egész. Hát akármilyen oldalról, ilyen oldalról, meg olyan bármelyik, ha jól bikásan gondolt, meg ha megvétesen gondolt, mind a kettő oldalról találsz cikkeket, ha ez érdekel, nézed meg mindkettőt. Össze-vissza mondanak mindent. One of the main reasons why it makes sense to go at a slightly more moderate pace now as we seek that ultimate. I can't point to the ultimate endpoint. Nem látja a végét, hogy lesz már, most valahogy állnak, de ennyi. Még nem gyengül szerinte az infláció. Hát a hivatalosat már lerajzolják, de a maginflációsat még nem. Tiszta vicc, ja, mert abban nem, jó, oké. Maginfláció nem, a simának kell, igen. Csökkenni. Hát erre se fog válaszolni, már rögtön azzal kezdi, hogy infláció majd hogy lesz, hogy ezt még túl korai erre választ adni, hogy majd milyen hatások lesznek, úgyhogy úgyse fog rá semmit mondani. Ha lennének olyan tényezők, amiket figyelembe kéne vennünk a kamatemelés során, akkor azokat figyelembe vesszük. Ilyen nagyon fontos, értelmes dolgokat mond. Semmiben nem vagyunk bentebb. Ingatlanok meg a használt autóknak az ára azt tartja még fent a maginflációs adatot. De hát azok is már kezdenek gyengülgetni, hogy miért nem vártok, lényeg, miért nem vártok még egy kicsit, miért akartok megint rögtön, mert várjatok már egy kicsit, hogy amit egy évet csináltok, annak mi hatása, hogy jöjjön már ki. 2 és fél éve benne vagyunk már ebbe. 2.5 quarter years, akkor nem értem, akkor hülyeség, mindegy. 2,5-3 negyed éve. Vagy 1 negyed éve. Ha megnézzük a mag PC inflációt, akkor az magasan van, 4,5% fölött jóval magasabban, mint ami a célunk. Hát szóljanak már Bidennek, hogy rajzoltassa le a maginflációs adatot, a mag PC-t is 3-ra, azt akkor minden rendben lesz. És le kell vinnünk 2%-ra a mesterséges pénzrontást, de még nem értünk el addig. Lehet, hogy még lesz emelés, de azért már csak óvatosan. Tehát beszéltek, más központi bankárok is mondták, hogy a munkaerőpiac az nincs nagy hatással az inflációra, nem amiatt nő az infláció, te akkor most ezt hogy gondolod, most mi van akkor ezzel? Mert te meg néha azt mondod, hogy hatással van rá. Hát nem tudom, mert nincs erről konkrét semmi adatom, meg iratom, de összességében úgy gondolom, hogy az emberek otthon vannak, csomó pénzük van, mindenre költeni akarnak. Atya úristen, ennyire nincs képbe. És ezért nem is a munkaerőpiacról, meg a fizetésekről beszéltem. Getting wage inflation back to a level that is sustainable, that is consistent with 2% inflation. We actually have seen
wages broadly moved down, but just at a quite gradual pace. So and that's És az jó, igen, a fizetésemeléseket, jaj, azt mindenképp vissza kell venni, nehogy az emberek több pénzt keressenek, nagyon le kell szorítani a fizetésemeléseket, hogy itt a pariba legyenek a 2%-os mesterséges inflációs számmal. Hát, hogy akkor ugye mindig legyen fele annyi fizetésemelés, mint a hivatalos infláció, a valóság meg még duplája még a hivatalosnak, és ezt akkor jól gyengül mindenkinek a vásárlóértéke folyamatosan. It's kind of been the Fed's view. Markets should have an idea of what you're going to do before you go in. You also said a number of Mondtad, hogy a piacok előre tudják már, hogy mit fog csinálni, hogy te is csak követed a piaci előrejelzéseket, mert olyan jó tippeket adnak, hogy mire számítanak a kereskedők, hogy te is csak azt követed. As we go into the next meetings, how Wall Street or others should look at your reaction function. What will you be reacting to? Time or data? In other words, if nothing much changes, Időre vagy arra... the same sort of labor market, the same sort of inflation levels in July or in September or November, will you move because you've said you feel you need to? Is it time that's going to... Ha nem nagyon változna semmilyen mutató, minden munkaerőpiac, blablabla foglalkozol, akármi, minden maradna kb. Itt az év második felébe, akkor mit csinálnátok? Akkor még mindig emelnétek, vagy akkor már nem emelnétek? Of course, we don't go out of our way to surprise markets or the public. At the same time, our main focus has to be on getting the policy right, and that's what we're doing here, and that's what we'll do for the upcoming meetings. I will say, Hát semmi válasz, majd megint elkezdi mindjárt, hogy az a célunk, hogy a 2%-os műinflációt fenntartsuk. to see. I think you'll see the data, you'll hear Fed people talking about it, and markets will have to make a judgment. Do you think inflation is likely to continue coming down based on the lags and based on... Szerintem az infláció csökkenni fog majd most itt az elhúzódó, tolódó hatások miatt, hogy később fejtik ki a hatását a kamatlábemelés? I think if you look at if you just look at, I'll just point you to the forecast. So inflation is running, core PCE inflation is running at about 4.5, a little higher than 4.5%, and the median FOMC participant thinks it will go down to 3.9 on a 12-month basis. This is by the end of this year. So that's expecting pretty substantial progress. Amúgy már neki is azt tippelik az embereik, hogy a mostani 4,5%-os maginflációs adat, azt le fogják majd rajzolni 3,9-re év végére. Akkor meg mire mondják, hogy kamatlábat akarnak emelni? Nem is értem, de mindegy. Hát ijeszgetni az kell, ugye vár. Erről szól az egész színház. Szóval ennyit gondol róla. Jó? Victoria Guido with Politico. Could you talk about the balance sheet and how you're thinking about it? What are you looking for to judge whether we're approaching reserve scarcity, and is Treasury issuance going to affect that? A pénzügyi mérlegéről mit gondolsz az USA tőzsdefelügyeletének, a kincstárnak, meg majd fedett nélküli pénznyomtatások? So on that, of course, we've been very focused on that for a couple of months, as everyone has. Treasury has laid out its borrowing plans publicly. A kincstár kiadta hivatalosan a hitelezési terveit, ja, akkor ez volt, ami 250 vagy 70 billió dollár mínusz az USA-nak? És hogy nem akarják megzavarni a piacokat, nagyon óvatosan figyelnek majd rá, na persze, aranyos szöveg. Ahogy a kincstár feltölti a készleteit fedett nélkül műpénzekkel, majd mi figyeljük közben az adatokat. Nagyon nehéz megmondani, hogy mi lesz majd ebből. Hogy mi lesz majd jó. Rengeteg tartalékkal indulunk. Hú. Mihez képest, gyerekem? Hát egy trillió tartalékuk nincs, miközben 31 trillió az USA-nak az államadóssága, amire nem bírják a kamatokat se fizetni, azért mentek volna csődbe egy-két hete. Meg a 31 trillió mellé még ott van 17 trillió a bankoknál a népnek a betett pénzei, amit szintén nem tudnak kifizetni, mert semmi fedezet nincs rá. Vagy a 90%-a mögött nincs fedezet. Azt mondja, hogy jó, hogy teli vagyunk. Are you considering lowering the RRP rate to help take some pressure off banks? So we have a number of, I would say, the RRP doesn't look like it's pulling money out. ROP, az nem tudom, hogy mi az ROP ráta. De valami de csökken az utóbbi időben. Something we've thought about a lot over time. It doesn't really look like that's something that we would do. I think it's a tool that we have. If we want to use it, we can. There are other tools we can use to address money market issues, but I wouldn't say that that's something that's likely that we would do in the near term.
Janelle Martin with Bloomberg. Have you seen sufficient cooling in the housing market to bring inflation down? For example, how does the recent rebound affect your forecasts? Ingatlan piaccal kapcsolatban hogy látod, hogy befolyásolja a döntéseiteket? Hey, buddy. So certainly housing Shout out to you. very interest sensitive, and it's the first place really. One of Igen, az ingatlan piac nagyon érzékeny a kamatlábakra. or that is held back by higher rates, and we certainly saw that over the course of the last year. Láttuk is ezt az elmúlt év során. And maybe even moving up a little bit. We're watching that situation Ah! carefully. I think Hát figyeljük a helyzetet, nagyon figyeljük. rents and house prices filtering into housing services inflation, and I don't see them coming up quickly. I do see them kind of wandering around at a relatively low level now, and that's appropriate. És alacsony szinten fognak maradni, majd nem fognak nagyon nőni az ingatlan piaci árak, és ez szerintem rendben van. Don't just look at housing. So I think the way it works is individual participants sit in their offices all over the country and they write down their forecast, and including the most likely forecast, including their rate forecast, and then they send it in on Friday afternoon, and we accumulate it, and then we publish it for you. Jó, hát itt csinálják az adatokat, hogy begyűjtik az országból mindenhol, pénteken mindenki megírja, az ország minden központi bankjából, mi a tippje, ők meg egyesítik, azt átnézik, ennyi. Driving the rates picture, but it's part of it. I like to be a participant. Put 2% down. Thank you for taking the question, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. So I want to go back to comments you made about in the past about unsustainable fiscal path. The CBO projects the federal deficit to be 2.8 trillion in 10 years. The CBO also says the federal debt will be 52 trillion by 2033. At what point do you talk more firmly with lawmakers about fiscal responsibility? Because I'm assuming monetary policy. Szeretnétük, költekeztek, irgalmatlan a hiányunk, mire mondott te azt, hogy felelősségteljes politika, mikor It's really not my job. halál mínusz hitelben, hogy jaj, hát ezt nem tudom megmondani, hát ez nem az én dolgom, ezt nem tudom megmondani. Respect our independence on monetary policy. Jó, még a nyakendőjét is megfogta, hú, nagyon zavarba jött. Ourselves as the judges of appropriate fiscal policy. I will say, and Why many of not? our You predecessors have control the said, money. Mondja, hogy George, miért nem tudod megmondani, te manipulálod, te irányítod a pénzt, miért nem tudod akkor megmondani? trying to get into that with lawmakers would be kind of inappropriate given our independence and our need to stick to our knitting. Is there any conversation then about Ah, those too. are financing some of that debt that we're seeing come down the pike? No, under no circumstances. De fogjátok finanszírozni a hiteleket, amik majd pluszban még több hitelt fognak nyomni az USA-ba? Nem. Thanks for taking our questions, Chair Powell. So looking at the SEP, it looks like GDP for this year was Yeah, the raised SEP. significantly. Your forecast for GDP this year, the unemployment rate meanwhile was pulled downward. And so should we take that as a sign that the committee is more confident about the prospects of a soft landing, at least more, at least... Ja, az SCP, az nekik a tanácsok, központi banknak a tanácsa, az SCP. Na, arra tippelnek-e, hogy igen, enyhülés lesz. Continue to think, and this really hasn't changed, that there is a path to Soft landing irányába, vagy finomföld. back down to 2%. De van esély rá, hogy levisszük majd igen 2%-ra a mesterséges inflációt. And large losses of employment that we've seen in so many past instances. It's possible. In a way, a strong labor market that gradually cools could aid that along. It could aid that along. Hát igen, és talán, hogyha nem törnénk össze teljesen a munkaerőpiacot, mert egy kicsit magától gyengülne hosszú távon szépen lassan az ingatlanpiac, akkor lehet, hogy finom földetérést el tudnánk érni. In the need to get inflation down to 2%, and we'll do whatever it takes. Hát a szokásos, de a vége, hogy de a 2% az a célunk, hogy nekünk kötelező a 2%-os pénzrontás. We understand that allowing inflation to get entrenched in the U.S. economy is the thing that we cannot. Jó, már megint a kezdőszöveg, értjük, hogy infláció az nem jó, meg szivatjuk vele a szegényeket, értjük persze. Price stability back and restored will benefit generations of people as long as it's sustained. Több generáció ugye embert fog segíteni, hogy meg fog jót tenni, ha 2%-ra tesszük vissza a pénzrontást. Quick follow-up on that. I'm just a little confused because you said the committee will do whatever it takes to get inflation down over time. But when I look at the SEP, inflation is still projected to be elevated next year.
but the Fed funds rate is lower than where it is now. Can you help me understand? Jövőre azt mutatjátok a tippjeitekbe, hogy az infláció magasabb lesz, a kamatláb meg alacsonyabb. Akkor most ez hogy van? De jó, itt is van. Hát nem adnék sok jelentőséget ezeknek az előrejelzéseknek, amit én csinálok, nem sok hangsúlyt fektették én arra. Hogyha az előrejelzésben nem rajzolnánk kisebbre a kamatlábat, akkor a... Micsoda a kamatláb? Akkor felmenne a kamatláb? Mindegy, ez furcsa. And significantly so for us to get inflation down, that probably means that certainly means that it will be appropriate to cut rates at such time as inflation is coming down. Amikor majd az infláció elkezd csökkenni, akkor majd megfelelő lesz csökkenteni a kamatlábemelést is. Egyetlen ember se írta a központi bankárok közül, hogy idén kéne kamatlábat csökkenteni. Hát ezek azt tudják, az infláció nem mozdult le. Jó, hát a core infláció, a maginfláció az annyira nem, de hát a hivatalosat úgy, de hát 9%-on volt tavaly nyáron. Tavaly ilyenkor kb. 8-9%-on az infláció, most olyan 4-re lerajzolták, ezt azt mondják, hogy nem ment le. Na jó, csak a maginflációra gondolja. Már csak azzal tud ijeszgetni. Na. Is it consistent with the Fed's maximum employment mandate? Are you worried about that, about this rebound? Munkaerőpiac, hogy itt arról mit gondoltak, elértétek már célotokat, amit szeretnétek a munkaerőpiaccal? A munkaerőpiacban különféle rasszok, meg mindenféle emberek közt különbségek vannak. Figyeljük ezeket az adatokat is. De történelmi mélypontokon van a foglalkoztatottság még a feketék körébe is. Olyan erős a munkaerőpiac, amit még évszázadok óta nem láttunk itt az Egyesült Államokban. Háromszor magas... Nagyon tight, nagyon szűkös ez egy munkaerőpiac jelenleg. Vagy tight, hát nem úgy szűkös, hanem hogy az az erős, az jelenti, a szűkös jelenti az erőset. Bit of relief than we thought. Can you talk about how you're thinking about that and how that played into today's outcome? Hát, ha az ingatlanpiacon nőnének még az árak, akkor azzal mi lenne, akkor még emelnétek, vagy hogy? Igen, az inflációs adatnak nagyon nagy részét teszi ki az albérletek. Szóval óvatosan, hát végig is azt mondja, hogy óvatosan, ha emelnek is, majd óvatosan ilyen 4%-okkal. De ha a maginflációt megnézzük. Ez a maginflációra van már csak kiakadva, leginkább. Azt lerajzoltatják, Biden a KSH-val a maginflációt 4% alá, azt rendben van minden. Core PCE inflation on a 12-month basis will be 3.9% this year. So once again, every year for the past 3 years, it's gone up over the course of the year. De hát igen, de hát arra tippelnek náluk, hogy 3,9%-ra már le fogják rajzoltatni évvégére. Na, mondtam, a 4% alá tessék. 3,9-re évvégére már le fogják rajzoltatni, akkor utána meg nem nyíghat, hogy bármi is magas. That's why you see the SEP where it is. Could you also talk briefly about your outlook for wages and given the recent slowdown? Na, a fizetésemelésekről, meg a lassulásukról, mondd már a véleményedet. Nőni fognak a fizetések. Az nem mindegy, hogy mennyivel, ugyebár, hogy a valódi inflációhoz képest a töredékével, azt szeretik.
have moved down from extremely elevated, not extremely, but highly elevated levels. Nagyon magas fizetés emeléseket adogattak, most már kezdenek visszavenni belőle. Mi ezt akarjuk látni, ez folytatódjon, nehogy már magas fizetésemelést adjanak az embereknek, így vagyunk rendben, így megy a szolgasági életük végéig. Fú, meg őrülök ettől, hogy a 2%-os pénzrontás az mindenkinek jót tesz. Ez a nagy szövege. Eufemista maszlag. Thank you so much, Chair Powell. Greg Robb from Market Watch. I just wondered if the committee has talked at all about the labor market and there's strikes now in Hollywood and now the United Auto Workers. Beszéltetek a munkaerőpiacról egyébként, hogy ott sztrájkok vannak meg minden mostanság? A sztrájkolnak az emberek, ők magasabb fizetést szeretnének. So the topic of wages and the labor market and dynamics in the labor market is about as central a topic to our discussions as anything. Nagyon központi téma a számunkra a munkaerőpiac, meg a fizetésemelések, meg minden. Utterly central, you know, it's half of our mandate. So we spend a lot of time talking about that. I think, you know, sokat beszélgetünk erről, mert a két dologból, ugyebár a mesterséges 2%-os pénzrontásból, meg a mindenki szolga legyen ebből, a felét azt teszi ki, hogy mindenki szolga legyen, tehát sokat beszélgetünk erről. De a sztrájkokról, meg ilyenekről, mi abban nem vannak be minket, arról nem beszélgetünk. Nekünk annyi a lényeg, hogy arról próbálunk döntést hozni, hogy tudjuk már megcsinálni a 2%-os pénzrontást. A szolgáltatási szektorban van a legkisebb inflációs csökkenés. Thank you, Mr. Chairman. Mark Hamrick with Bankrate. Wondering what your thoughts are now about systemic risk now that we're about 3 months past the failure of... Rendszer szintű rizikóról mi a véleményed? 3 hónappal már túl vagyunk a bankcsőd hullámon. Non-bank financials, and could you further elevate those risks with higher still rates possibly for longer? Igen, és akkor hát, ha emelítettek a kamatlábat, még csak bankot csődbe akartok majd vinni, vagy mit akartok ezzel majd csinálni, hogy gondolkoztok erről? Nagyon óvatosan figyeljük ezt a témát. A kereskedelmi ingatlanok, hát igen, az irodai épületek, ugyebár a bankoknál egy csomó befektetése van a bankoknak irodai épületekbe. Számítanak arra, hogy veszteségek lesznek ebből. Hát attól függ, hogy melyik banknak mennyi vagyona van irodai épületbe, annál nagyobb lesz a buktája, vagy a vesztesége. Nem banki pénzügyi szektor, az mit jelent? Mindegy. A nem banki pénzügyi szektorban voltak gondok a Covid közben. Problémák a kincstárnál, kincstárpiacon, az miért nem banki? Ja, hogy a kincstár az nem bank, na mindegy. Igen, bankcsődökkel kapcsolatban. That may go wrong, and that would include the banks who might be hard for me to identify something that we don't worry about rather than that we do worry about. So we're watching those things very carefully. Nagyon óvatosan figyeljük. Hát persze, hát ez a legfontosabb, hogy a piramisjátékot fenntartsák, a bankrendszeres piramisjátékot. And also all the individual banks that are out there, you know, will be able to take, to the extent it's appropriate, we can take, if there are macroeconomic implications, we can take that into account in our rate setting. And majd figyelembe vehetjük, hogy a kamatlábemeléseink során, hogy a bankokra milyen hatással lenne a kamatlábemelés. Hát ha még emelnétek fél százalékot, akkor nem lenne szerinted még nem gond, nem menne csődbe még több bank?
Hát de nem tudjuk, majd meglátjuk, hogy mi fog történni. Ha szarba lennének a bankok, akkor azt majd figyelembe vehetnénk sokat, talán meg a ha. Részben felelősségteljesen bánnak a pénzügyekkel, a legnagyobb vicce a napnak. Na, a zárszónak ez jó is, hogy felelősségteljesen bánunk a pénzügyekkel, ekkora viccet, hogy úristen. Csak 50 trillió dollár adósságban van az USA, amit nem bír visszafizetni. Ja, szerencsére vége, mondja George is. Volt egy pár jó kérdés, de a legtöbb az csak ismétlés volt, hát igen. Sok új info nem volt benne. Miket mondott első körbe? Igen, jó, leállították a kamatlábemelést egyelőre. Kérdőívet csináltak itt maguk közt, és ők azt mondják, hogy valószínű, hogy fél százalékot még emelni fognak az éven. Ez az egyik dolog. Ez egy tipp. Amilyen rémisztően is hangzik ez, ennek ellenére semmit nem döntöttek el még júliusra se. Ez még nem jelenti azt egyáltalán, hogy kamatlábemelés lesz, hogy ők tippeltek egyet valamit itt év második felére. Másik, honnan jön a diszinfláció, hogyha minden szám erős? És mondja ő is, igen, két dolog van, amiért az infláció csökken, az energia, mert a háború az egyik. Ja, hogy az energia árak, hogy a háború miatt megnőtt az olajnak, meg a gáznak az ára, de hát azóta már földön van padló mind a kettő. A kettő meg az ellátási láncbeli problémák, hogy azok is már kezdenek megoldódni. És már nem felárasan adják a kocsikat sem, meg semmi, amiatt is gyengülget az inflációs szám. De a termékeknek, a szolgáltatásnak az ára még mindig magas. Ingatlanárak még mindig magasak. Próbálja mondani, hogy jaj, már nem... George azt mondja, igen, hogy olcsóbb lenne valami 2023-ban, nem valószínű, mindennek úgy elszállt az ára. Csak azt mondja George, hogy ha el akarná érni ezt a 2%-os mesterséges inflációs számot, akkor brutálisan, durván, teljesen tönkre kéne tennie az Egyesült Államoknak a gazdaságát. A pénzügyi felelősségteljességről is megkérdezték. És egy csomó fedezet nélküli pénzt fognak nyomtatni, még nagyobb lesz a hiánya az USA-nak, amit nem tud visszafizetni, meg a hitele. Ez egyértelmű, hogy ebből ez inflációt csinál, hát csak a valóságban ugyebár, hogyha a fedezet nélküli pénzt nyomtatnak. És a kamatlábad nem semmit fog ezzel az egésszel kezdeni, ha ezek nyomtatják a végtelenség a fedezet nélküli pénz közben a háttérbe. És még ott egyértelműen, amikor megkérdezték tőle, hogy felelősségteljesen bántak-e a pénzügyekkel. És akkor azt mondta, hogy hát igen, ez nem az én dolgom az, hogy több pénzt nyomtassak, hogyha kell. Egy vicces volt, hogy ugyebár mondta, hogy jaj, de felelősségteljesek vagyunk pénzügyi téren. Mikor ugyebár egy vidéki kocsma szintjét nem érik el a hitelezéssel az egész USA-nak a pénzügyi rendszere.
he took a poll and showed projections of where GDP is, where the core inflation is, mutatott jó mindenféle előjelzéseket GDP-ről, ez az inflációról. Today could have been a really good day, and maybe it'll still turn out to be a good day. A mai nap egész jó lehetett volna, még lehet is. Rally day, because we get a pause. Mert megállt a kamatláb emelés. Right? And then leave it at that. Why make it so that we're going to get a pause, but then show this poll that shows we're going to have 2 more rate hikes? Tehát igen, ő is, vagy a George is, hogy mi az Istenért kellett ezt csinálni, hogy megállt a kamatlábemelés, végre megállították, most lőttek volna ki a piacok, mi az Istenért kell most rémizgetni, hogy talán esetleg lehet, hogy majd ősszel valamikor még majd fogunk kamatlábat emelni. Hogy sem értem az egésznek. Hát ugyebár ez a rémizgetés a színháznak az alapjait. We've already gone so fast, right? What's another 25 base points this time around rather than wait next month, if that was truly the case? You know, 1 month is not going to make that big of a difference, right? So, I don't know. This could be to protect the banks, because the banks are already weak. Lehet, hogy a bankokat akarja megvédeni, mert hogy amúgy is gyengék a bankok, hogy azért nem emeltek. Most még várnak a kamatlábemeléssel. Most még több bank csődbe menne. De nem tudom, de neki nem sok értelme van. S&P még mindig magasabban van, Bitcoin. Ja, a Bitcoin hát kb. Ugyanott, ahol indult, 0%-on van, ahol indult ma. De csak a Nasdaq megint menne 25 felé. Érdekes lenne. Jó, már volt ilyen a múltkor, és lehet, hogy majd holnap majd lehet, hogy megindulunk. Úgyhogy majd meglátjuk, mi lesz. Nem tudom, hogy jó, valami Michael törölt. George. Jó. Twitter Spaces, ottani idő szerint. Gregor, Gina, ki volt az a Greg, azt nem is tudom, mindegy. Na jó, szuper fáradt. George is elvesztette a hangját mára. Ennyi. Mi? Jó, azt mondta. Mondjuk, hogy nézze meg mindenki az OnlyFans-es linkeket a kommentek között, hogy persze csak viccelek. Na jó, akkor azt mondja, hogy ennyi volt George-nál, ennyi volt ma a FOMC-os meetingbe, meglátjuk majd, hogy mi lesz, össze-vissza megy a ráncigálás. Jó, a Bitcoin $25.900, legyen ennyi mára. Jó, igen, még Grand Parok mondja, hogy George még sosem mondta, hogy lefelé megyünk, ő sosem, meg soha nem is fogja, ő mindig csak felfelé. Én is úgy vagyok mindig, hogy mindig nálam is mindig félig teli a pohár, én is mindig optimista vagyok, mindig felfelé, de néha azért, mint mondjuk ilyenek is, hogy így el van száll, plafonosodik a Nasdaq, meg ilyesmi, akkor azért én szoktam mondani, hogy hát most lehet, hogy lesz egy korrekció, az benne van a pakliba. Na jó, azt mondja, hogy Vekna igazi esti mese volt, így, Tóth Csaba, köszönöm a munkádat, respect, nagyon szívesen. Na és akkor a Bitcoin $25.900 legyen ennyi mára, holnap ismételjük a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek, sziasztok!